A telefonnál Gyurcsány Ferenc volt miniszterelnök, a Demokratikus Koalíció elnöke. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Alapvetően persze a Putyin, nem megkérdezem, bocsánat, hogy személyes dolgot kérdezek meg. Még nem lett újból apa? Hát egy pár nap, legfeljebb két is. Ott vagyunk. Mert azt nyilatkozta közelmúltban, hogy akár már ezen a héten is. Szóval akkor gondolom izgul. Abszolút. De nem megyek, és itthon vagyok. Igen. Elsősorban Putyin látogatásával szerettem volna foglalkozni, és ezzel is fogunk, de itt most az előttünk megszólaló hallgató nem teszi kikerülhetővé azt, hogy legalább szóba ne hozzam azt, hogy szerinte nincs baloldali párt ma Magyarországon, vagyis ön baloldali pártnak tartja a sajátját, illetve hogy mitől válik egy párt baloldalivá. Beszéljünk egy kicsit erről. Hát ugye egy viszonylag régóta hallható vád, kritika Magyarországon, nem értelmiségkörben is. Van ennek egy hosszú-hosszú története, nagyjából Bad Godesberg óta, ami 57-58, nem tudom melyik a kettő év közül, az európai baloldal, ottak a német szociáldemokraták azt mondják, hogy tudomásul kell venni. Hogyha szabad világban akarunk élni, akkor a szabad világ, az mondjuk úgy, hogy kapitalista világ, azaz piacgazdaságban. És a szabad világhoz hozzátartozik a szabad vállalkozás. Nem lehet azt eliminálni. Ez lényegében egy nagy történelmi, stratégiai felismerés, ha úgy tetszik, kompromisszuma a német baloldalnak. Ezt teljesíti ki később egyébként Blair, de most akkor nem menj bele. És a baloldaliság ettől az időponttól kezdve nem a szabad piacgazdasággal szembeni szocializmus, az államközpontú gazdasági politikai világ igenelését jelenti, hanem hogy hogyan lehet a szabad vállalkozások keretei között ember nem embernek a farkasa tompítani a szociális különbségeket állami és nem állami eszközökkel, beavatkozni annak érdekében, hogy mindenki emberhez méltó életet élhesse, vagy egyre többen. Ennyi csak a baloldaliság, szemben mondjuk a konzervativizmussal, ami azt mondja, hogy van egy döntően Istentől, vagy máshonnan eredeztethető organikus rend, abban a rendben vannak, akiknek az adott, hogy felül legyenek, vannak, akik az adott, hogy alul legyenek, és vannak a liberálisok, akik azt mondják, hogy nem kell ezzel sokat spekulálni, legyen itt is, ott is, amott is verseny, nem kell beavatkozni, bármi történik, hosszabb távon az a jó. Szóval viszonylag könnyen leírhatóak ezek a eszmei áramlatok. Én önnel egyetértem, mert az utolsó perceket már hallottam. Én úgy látom, hogy valóban az LMP is, az Együtt is, a PM is, a szocialisták is, és a DK is baloldali pártként definiálható. Miközben vannak különbségek köztük, nem is kevés, talán az ön pártja az, amelyik legnyíltabban elfogadja a szabad piacgazdaságot, annak elveit és gyakorlatát. Igen, azt gondolom, hogy különösen 25 év a rendszerváltozás után szembe kellene nézni azzal a ténnyel, hogyha a magyar emberek választók sokasága német, olasz, francia életet szeretne magának, akkor fogadjuk el a szabadságra épülő politikai, társadalmi, gazdasági rendet, és ennek keretein belül próbáljunk meg emberi életet teremteni. Nem próbálunk visszafelé kacsingatni a 90-es évek előtti világra, nincsen bennünk elit ellenesség, nincsen bennünk globalizáció ellenesség, és van egy nagyon erős európai elkötelezettség az Európai Egyesült Államok történelmi igenlésével. Azt gondolom, hogy talán... Ami könnyen félreérthető, és ki is használják ön ellen, mert úgy is magyarázhatják, vagy félre magyarázhatják, hogy önök ezt szeretnék minél előbb, holott az én értelmezésemben ez egy sok évtizedes távoli cél, amit valószínűleg el fog érni a világ, vagy legalábbis ebbe az irányba ment eddig, hogy aztán ez így marad, de nem tudjuk, de ezt önök se gondolják a 2010-es évekre. Hát persze, hogy nem. Csak tudja, ha az ember elindul egy úton, akkor érdemes
megmondani, hogy milyennek az útnak a történelmi célja, vége. Az Európai Unió gazdasága, az 28 ország együtt a világ nemzeti jövedelmének egy negyedét állítja elő, az Egyesült Államok és mi együtt valamivel több, mint a felét. Egy fantasztikus helyen élünk, ez akkor is igaz, hogyha a hétköznapjainkkal, meg a mai napokkal elégedetlenek vagyunk, de nyugodtan mondhatjuk, hogy a világ országainak mondjuk a háromnegyede, az boldog lenne, hogyha történelmi perspektívából beszélek, nem a napi helyzetről, hogyha valamilyen típusú világon élhetne, mint amilyen Európában létezik. Én meg oda szeretnék inkább tartozni, és mondjuk nem valahol a transzkaszpi térségbe. De valahogy az emberekben megmaradt valamilyen atavisztikus, már a baloldaliakban idegenkedés, gyűlölet a tőkések, a gazdagok iránt, és úgy képzelik el a baloldali pártokat, hogy ők majd megszüntetik a gazdag tőkést, a kizsákmányolót, és igazságosan osztják el a javakat, a segédmunkás is, hát ha nem is annyit, de majdnem annyit kap, mint a vezérigazgató, a tulajdonos pedig ne vagdosson otthon szelvényt. Ez nagyon sokak számára, nyilván a 40 évnyi szocializmus miatt is, de talán az azóta eltelt 25 év sem tudott ezen változtatni, hogy a baloldaliság az valami fajta egyenlőségnek a kimondása, képviselete, és ha ehhez az kell, hogy ne legyen kapitalizmus, amit amúgy se szeretünk, mert igazságtalan, akkor ne legyen. Én egyetértek önnel, tehát azt gondolom, hogy sokan valami ilyesmit szeretnének látni. Én meg ezzel szemben azt látom, hogy Észak-Koreától Albánián át Csehszlovákiáig, mondjuk is, értjük a sor Magyarországot is, az bizonyította a történelem, hogy egyetlen egy dolog tud bennünket előre vinni, az pedig az emberben ott lévő újító, cselekvő vágy, hogy egyről kettőre jusson, ehhez még szabadnak kell lenni. Tehát, hogyha itt a szabadság, egyenlőség, testvériség nagy klasszikus jelszó hármasával indulok ki, akkor a szabadság köré építjük újra a világot, hogy ezt a szabad rendet azért, ha lehet, egyenlőbben rendezzük be, és egymás iránt érzett felelősséggel, ez lenne a szolidaritás. De hogy ennek a világnak a közepében a szabadság ernek kell lenni, szerintem ez egy nagy történelmi tanulság. Ez legyütt persze a skandináv szabadság, az amerikai szabadság és az új-zélandi, ezek nagyon különböző, hogy tetszik, kapitalizmusok. Én szívesebben élnék egy finn-svéd típusú kapitalizmusban, mint mondjuk egy amerikaiban. Azt kell eldönteni a magyar választóknak, hogy mit akarnak. Egy valamit nem akarok nekik ajánlani, hogy a szabadsággal szembe azt akarják, hogy az állam legyen egyedül szabad, mi pedig az állampolgára például ne szabadon tulajdonolhassunk, vállalkozhassunk, gyülekezhessünk, beszélhessünk. Akkor áttérve Putyin látogatására, szinte napra pontosan 9 évvel ezelőtt járt itt az orosz elnök az ön vendégeként, és először nekem az jutott eszembe, hogy bizonyos külsődleges vagy külső jelekből ítélve hasonlítom össze az akkori és a mostani eseményeket, mert mindenkinek feltűnt most, hogy mekkora biztonsági intézkedésekkel védik, és milyen szigorú lépésekkel az orosz elnököt. Aztán utána néztem, hogy hogy volt ez 2006-ban, és akkor is bizony behegeztették a csatornafedeleket, mesterlövészek voltak azon az útvonalon, ahol a konvoj elhaladt, és különböző egyéb általunk nem is ismert intézkedéseket vezettek be, természetesen szigorú forgalomkorlátozásokat is. Vagyis azt ön is meg tudja erősíteni ezek után, bár nyilván többet tud az egészről, hogy alapvetően ez nem változott meg? Én nagyon örülök, hogy ön ezt mondja, de szintén szóval azért, mert ugye most teljesen más helyzetben, ha úgy tetszik, inkább állampolgárként nézve, nekem is nagyon feltűnő volt a biztonsági intézkedések sorozata, és kérdeztem a környezetemben lévőket, hogy gyerekek, így volt ez 2006-ban is. Mert nyilván én akkor nem elsősorban újságból tájékozottam, más körülmények. Lehet, hogy ez a baj a miniszterelnökökkel, nem? Hogy nem az újságokból tájékozódnak, hanem megkapnak valamilyen összefoglalót, aztán ki tudja, hogy a sajtó valójában mit is mondott, vagy mi volt a lényeg abban. Szóval szégyen ide, szégyen oda, bevallom önnek meg a
hallgatóknak, hogy most én is úgy éreztem, mintha nagyobb lenne a, hát mondom egyszerűen, a felhajtás, a biztonsági intézkedéseknek a kiterjedtsége, és hogyha utána nézett, akkor egyébként válaszol arra a dilemmámra, mert hogy én magam is bizonytalan voltam benne, hogy ez csak kívülről tűnik ilyen soknak, és ugyanígy nézett ez ki 9 évvel ezelőtt is, de ha nem beszélek túl hosszan, azért egy nagyon fontos külsőségre azért én mégiscsak felhívnám az a figyelmét, hogyha ez lehetséges. Hát már hogy ne volna. Ami én szerintem a lehető legegyszerűbben megmutatja a két látogatás között eltelt időszakban történteket és Oroszország kormányának álláspontváltozását. Nem tudom, emlékeznek-e a hallgatók, hogy 2006-ban, amikor itt járt az elnök, akkor a Kossuth téren még ott levő, az 56-os hősökre emlékeztető örök láng előtt fél tiltre ereszkedett. Erre most kevesen emlékeztettek, de azt, hogy megkoszorúzta az 56-os forradalom és szabadságharc magyar áldozatainak emlékművét, ezt többen felhozták. A féltérdre ereszkedést, azt talán nem. Képek is vannak róla, én most is találtam ilyen képet hozzáteszem. Most ezzel szemben a Filmei úti sírkertben az 56-ot ellenfonalomként apostrofáló, az ott abban az időszakban elhunyt szovjet orosz katonáknak emléket állító obeliszkeket koszorúzta meg. Hát illetve az is ott volt abban a sírkertben. Akkor lehet, hogy ezt nem ezt. Szóval ez két nagyon különböző gesztus, azt tudom mondani, hogy Nagy Imre az 56-os mártírok előtt féltérezkedem, vagy az egyébként itt meghalt, és azért természetesen emléküket őrizni köteles módon előttük fejet hajtó Putyin elnököt látjuk. Ez két egymással, hát legalábbis nem egyező valóban. De itt nem lehet, hogy a magyar hatóságok voltak a gondatlanok, ugyanis feltételezem, hogy egy olyan síremléknél, amit a Vörös Október ruhagyár dolgozói állítottak, és az ő nevükben írták ki, hogy az 56-os ellenforradalom, nem tudom én, leverésében vagy valami hasonló, de az ellenforradalom ott van, életüket vesztett szovjet katonák emlékére, ezt miután a magyarok állították, és magyarok szövegezték, miért ne lehetett volna a sírkert rekonstrukciója, felújítása közben diszkréten megváltoztatni? Hát ebbe az oroszok minden bizonyal nem szórtak volna bele. Valószínűleg önnek igaza van, hogy kiállítja össze ilyenkor az elnöknek a programját, az nagyon sok mindenen múlik. De ez a biztos saját... Putyinék ragaszkodtak, hogy oda el akarnak menni. Azt akartam mondani, a saját tapasztalataimból azt tudom önöknek mondani, hogy ez a része a programnak, ez természetesen az orosz elnöki kabinetnek, az itteni nagykövetséggel való konzultációt követő saját döntése, mi ebben valószínűleg azon túl, hogy biztosítjuk, hogy az elnök ezt megtehesse, ebben nem vettünk részt. Én csak a gesztusról beszélek. Sőt, hát ugye Putyin volt Sólyom László akkori köztársasági elnöknél is, és ott azt mondta, hogy az oroszok érzik az 56 miatti erkölcsi felelősségüket. Úgyhogy ez valóban alapvetően más, mint ami most történt. Erről, mintha most nem lett volna szó. Oroszországgal kapcsolatos elemzések szinte mindegyike felhívja arra a figyelmet, hogy 4-5 éve Putyin rendszere, hívjuk így, sokkal tudatosabban fordul a második világháborúban, vagy 20 millió elesett, hogyha jól emlékszem, orosz áldozat emlékének irányába az akkor megszerzett katonai, geopolitikai dicsőség felelevenítése irányába általában egy militárisabb mentalitás, gondolkodás lopódzott be az elnöki rendszerbe. Ehhez sokkal jobban illeszkedik, hogy hősi halált halt orosz katonáknak állítanak emléket, és előttük hajt fejet az elnök, mint hogy egyébként egy mondjuk úgy, hogy legalábbis ellentmondás az 56-os részvétel miatt hajt fejet az elnök, és ereszkedik féltérdre.
érdemes érezni ezt a különbséget, a két Putyini, az első elnökségi periódus és a második elnökségi periódus között. Igen, tehát és nem mindegy, hogy a magyar kormány mihez asszisztál. De akkor áttérve a dolog lényegére, a Népszabadság mai szerkesztőségi cikke azzal a címmel jelent meg, hogy gyalázat, és úgy kezdődik, hogy Vlagyimir Putyin felmosta a padlót Orbán Viktorral. Ehhez képest például tegnap is, meg itt a első beszélgetésben ma is akadnak olyan hallgatóim, akik nem értik, vagy nem akarják érteni, hogy miért nem volna szabad ilyen módon közeledni az orosz vezetéshez, így vendégül látni Putyint, abból indulnak ki, hogy ez nekünk érdekünk, hogy az oroszokkal szoros kapcsolatot tartsunk fenn, és mintha elfogadnák, bár nem Orbán hívek, de mintha elfogadnák a miniszterelnök érvelését, hogy mindig Magyarország érdekeiből kell kiindulni, az összes többi nem számít. A politikának van egy sajátos jelrendszere, és ebben a jelrendszerben különös jelentőséget és helyet foglal el, hogy ki, kivel, mikor, milyen körülmények között tárgyal. Putyinnal egyre ritkábban találkoztak az elmúlt években kétoldalú látogatások keretében európai vezetők. Az ezt megelőző utolsó látogatása, az egy tavaly nyári bécsi látogatása volt az orosz elnöknek, és tavaly november közepén, éppen november 15-én, ha jól emlékszem, Ausztráliában volt egy G20-as csúcs. Ez a világ 20 legfejlettebb gazdaság vezetőinek a találkozója. Annak a csúcsnak a teretében Merkel és Putyin találkozott egymással 4 órát. Majd ott Putyin gyorsan haza is utazott. És aztán Putyin gyorsan hazautazott. Azóta, amikor Merkel és Merkelen keresztül az európai vezetők számára kiderült, hogy Putyin lényegében agresszorként viselkedik Ukrajnában, ami elfogadhatatlan a második világháborút követő mentalitás, gondolkodás, világrend tekintetében, hogy átvédjük a határokat, és ebben Putyin nem hajlandó mozogni, lényegében bolykott van Putyinnal szemben. Senki nem hajlandó fogadni. És én azokkal az elemzőkkel értek egyet, akik úgy gondolják, erre bizonyítékunk nincsen, hogy Putyin meg akarta törni ezt a fajta bolykottot, ki akart törni ebből a karanténból, és hogy nem olyan pozícióban van Orbán Viktor kormányával szemben, hogy azt mondta, hogy ide fogok jönni, Orbán Viktor ezt nem tudta elutasítani, önmagában a látogatást tényezért orosz diplomácia siker nekünk meg kudarc, de ami engem legjobban zavar, hogy amikor Putyin elmondta a maga Ukrajnával kapcsolatos tirádáit a sajtótájékoztatón, a magyar miniszterelnöknek egyetlen egy empatikus mondata nem volt az ukrán néphez, és egyetlen egy megjegyzése, hogy mondjuk azt mondta volna, hogy sok mindenben egyetértünk, együtt kell működnünk, de azt is el kell önnek mondjam, hogy elmondtam az elnök úrnak, hogy mi az ukrán ügyben Oroszország felelősségét látjuk. Ez nem egy barátságtalan mondat, és őszintén szólva, ez nem kell nagy bátorság ezt kimondani, ettől még az oroszokkal lehet tárgyalni sok mindenről, hogy ennyi nem jött ki Orbán Viktor száján, ezt én magam is szégyenletesnek tartom. Az egész sajtótájékoztatónak volt valami olyan érzete, hogy Putyin folyamatosan bírálja az Európai Uniót, közli több összefüggésben, energiapolitikától kezdve az ukrajnai helyzetig, hogy az Európai Unió megbízhatatlan, egyszer ezt mondja, egyszer azt, ezt követelik tőle, aztán azt követelik. Orbán Viktor pedig a maga oldaláról azt mondja, hogy Oroszország viszont milyen megbízható partner. Szóval mondjuk el a hallgatóknak azt nagyon egyszerű történetet, hogyha párszor már hivatkoztam lassan, már biztos nem is érti fél, ha ön meg én barátok lennénk, újra mondjuk el, hogy nem vagyunk összejáró barátok Bolgár Györggyel, mert én ön messzebbről tisztelem, és időként beszélgetünk a műsorában. De ha barátok lennénk, akkor nem azt várnánk el, hogyha ön egy másik társaságban beszélget valakivel, és engem szapulnak, akkor ön legalábbis mond kettő mondatot, hogy hát nézzék, én ismerem ezt a Gyurcsányt, ez legalábbis nem csak olyan, mint amilyennek ti mondjátok, vagy én fordítva, nézzék, én ismerem Bolgár Györgyöt. Ez nem olyan, mint amilyennek ti mondjátok. Szóval az Európai Unió tagjaként
vezetőjeként. Ott állok, és ott áll mellettem egy EU-hoz nem tartozó ország államfője, aki bennünket kritikával illet. És nem mondja azt Orbán Viktor, hogy elnök úr nyilván másként látja az dolgokat, mi meg ugyanakkor az unió azt látjuk, hogy is mond három pozitív mondatot. Ez cserbenhagyás, ez árulás, ez bizonyos értelemben térdre ereszkedés az orosz hatalom előtt, aminek semmi értelme nincs. Hát nekem olyan sokszor elmondta ezeket Putyin népszemfőt, hogy csak na, hogy mekkora bürokrácia, amíg maguk összehívják a külügyminiszterek tanácsát, addig nagyjából mi 1000 kilométerre arrébb vittük a hadseregünket, ilyeneket szokott mondani, amiben van persze egy sor igazság, de mégiscsak mióta az unió van, azóta ez a térség alapvetően a béke világa, és ha nehezen is, de előrefelé megyünk. Nem megvédeni ezt az eszmét, gondolatot, társaságot, mondom még egyszer, én ezt árulásnak gondolom. És akkor még ráadásul ugyanezen a napon, amikor Putyin itt volt, az új amerikai nagykövet, akiben annyira bízik az Orbán kormány, hogy ő bezzeg nem olyan lesz, mint André Gutfreund ideiglenes ügyvívő volt. Ebédet adott az ukrán, nem is nagykövet, hanem ideiglenes ügyvívő tiszteletére, és közölte, hogy milyen fontos az Oroszország elleni szankciók betartása, nem lehet bennünket megosztani, felszólította Oroszországot, hogy tartsa be a tűzszünetet, hogy ne támadják a szeparatisták az ártatlan lakosokat, hogy ne vezessék félre az oroszok a világot arról, hogy hogyan fegyverzik föl és támogatják az orosz szeparatistákat, és egyértelmű üzenetet küldött Putyinnak, mégpedig azzal, hogy mi itt most ezt a napot nem is tölthetnénk jobban, mint hogy Ukrajna szuverenitásáról és jövőjéről táplált reményeire összpontosítsunk. Közben pedig Gutfreund utóda a Közép-Európai Egyetemen szólalt föl, és részben ugyanezt mondta, részben meg arra figyelmeztette, elsősorban persze Magyarországot, hogy nehogy már azt higgyék, hogy jó az, hogy egy oldalról, az oroszok oldaláról próbálják biztosítani az energiaellátásukat, mert nem szabad kitenni magukat egy ilyenfajta egyoldali függésnek, és az nem megoldás, hogy majd más útvonalon jön ugyanabból a forrásból az energia, vagyis a gáz. Tehát ezzel még a török áramlatra is mondott egy kemény amerikai, hát mondjuk így nemet. És ne felejtsük el, hogy Orbán miniszterelnök múlt héten pénteken elment Kijevbe és találkozott Poroshenkóval. Ez a két ország lényegében háborús konfliktusban van. Nézzük, az lehetetlen dolog, hogy pénteken tárgyalok Poroshenkóval, biztosítom őt ott, négy szem közt, Magyarország szolidaritásáról. 3-4 nappal később péntekhez képest találkozom a másik fél vezetőjével, és nem teszem világossá, hogy akkor most az állásponton volt-e az elvi politikai állásponton, amit Kijevben képviseltem, vagy az a szótlanságú, amit most itt mutatok, és ezt szóval nem említem meg, hogy elnök úr, az, ami ott történik, hogy átírták a határokat, hogy elcsatolták a Krímet, hogy Kelet-Ukrajnában lényegében háború van, ebben van önöknek felelőssége. Nekem nem feltétlenül tisztem a felelősség részleteit megítélni, de amit mi magyarok látunk, tudunk, az alapján bizony önök ebben az ügyben nem ártatlan félként vesznek részt. Ez nem bonyolult dolog elmondani, és el lehet mondani Putyin elnöknek. És ettől még nem fogják leállítani a gázszállításokat. Olyannyira nem, és akkor egy mondattal hadd tegyek erre a új csodafegyverre, hogy az mi eddig el nem hozott nagyjából 18-19 millió köbméter gázunkat, akkor milliárdot, bocsánat, elhozhatjuk. Hát ugye, nem tudom, hallgatók tudják-e, hogy a ukránokkal kötött megállapodás lényegében hasonló a magyarokkal kötött megállapodással, és a velük egyébként hát erős konfliktusban lévő Ukrajnával is ugyanilyen módon állapodtak meg, hogy természetesen amit nem vittetek el korábban, azt elvittek majd akkor később. Ha az ukránoknak megadták ezt a lehetőséget, akkor egyébként miért adnák meg a magyaroknak? Hozzáteszem, 5 évvel ezelőtt, amikor én voltam még miniszterelnök, ugyan nem volt róla írás és megalapodás, de mindenki hallgatólagosan nagyjából azt gondolta, hogy ennek a dolognak ez lesz a vége, csak az ár lesz a kérdés, mert az árformulát azt jól lenne változtatni, hogy a
15 után következő években milyen áron veszük át. Most nagyjából Nyugat-Európából az azonnali piacokon 15-20%-kal olcsóbban lehet megvenni a gáz. Most az oroszoktól 250 dollár környékén kaphatjuk. A 260-at mondott ma délelőtt Orbán. Na, akkor nagyjából jól emlékeztem, ugye? Tehát 250-260, ez most Európában 220 körül van. Akkor ennyivel drágábbat fizetünk, de legalább biztosan megkapjuk. Köszönöm szépen, Gyurcsány Ferenc, a Demokratikus Koalíció elnöke, volt miniszterelnök, viszont hallásra. Viszont.